Sziasztok gyerekek! Ma ebéd közben bekapcsoltam a tévét, a National Geographic Wild adót néztem. Egy ilyen kis, egyszerűsített ebédet fogyasztottam, mert egy kis maradék pörköltből, meg egy kis vízbefőtt krumpliból csináltam valamiféle gulyásleves-szerűséget, és épp azt kanalazgattam, amikor nézem a tévében, szeretek evés közben tévét nézni, hogy a Cocos-szigeteket mutatják, és hát a Cocos-szigeteki fehér torkú pörölycápa életét, hát annyit cápát láttam már, és hát, hogy micsoda tökéletes lény, csúcsragadozó, ugye alkalmazkodni kellett hozzá, mert ő éjszaka él életet, és nappal nem, és hát milyen izgalmas, milyen fontos, tökéletes csúcsragadozó, és hát a kosztarikai halászok pedig kifogják és eladják a Távol-Keletre, ott pedig levesként, drága ínyenség, mondják ugye korholó hangsúllyal, hogy hát ezt a csúcsragadozót, ezt a nemes, tökéletes, évmilliók óta változatlan, hát aztán rögtön padlót fogtam. És aztán ugye mutatják a kamerával, hogy az egyik ilyen cápot ráveti magát egy olyan növényevő halra, és ott őrjöngve rángatja széjjel, tépi széjjel, és akkor rögtön hozzáteszik, hogy táplálkozik a csúcsragadozó, ez az életrendje. És azért úgy fölkaptam a cukrot, hogy álljon már meg a menet gyerekek, itt magasztaljuk az égbe a cápát, hogy milyen tökéletes, meg micsoda csúcsragadozó, milyen gonoszok az emberek, hogy ugye levest esznek belőle. Egyébként a cápaoszony leves nagyon finom, vagy 20 évvel ezelőtt én Bécsben ettem egy kínai étteremben, nagyon ízlett. Most ma ideje lenne megint ennem, csak hát nem tudom, hogy hol tudok itt szeretni. És tehát ugye a cápa azt nem szabad bántani, mert az csúcsragadozó, meg stb. De az, hogy ő ottan gyilkol falánk módon, és nem is tudom, hogy a saját súlyának a többszörösét fogyasztja el egy héten, az az életrendje. És egyből azt mondtam, kettős mérce, akkor vagy a cápát is elfogyasztjuk, és az is az életrendje, vagy pedig akkor ha a cápát megenni nem szép dolog, akkor meg őnek is ez szép dolog, hogy ott őrjöngve rángatja szét, és szafahús, meg vércafatok mennek ott a tengeraján az áldozatán. És aztán már majdnem elkezdtem háborogni, de csak éppen csak, hogy fölemelkedtem volna, és visszaroskadtam, és azt mondtam, hogy kettős mérce, gyerekek, ez az életrendje. Tegye a szívére a kezét mindenki. Mindnyájan belesünk ebbe a hibába, hogy a másikkal szigorúak vagyunk, önmagunkkal megengedőek, piszkálgatjuk a szálkát a másik szeméből, miközben a miénkből meg Toldi Miklós Petrendszer úgy lóg ki. De senki ne higgye azt, hogy ezt büntetlenül lehet csinálni. Mindennek meg kell fizetni az árát. Aki végigítélkezik egy életet, és önmaga feletti ítélkezést elnyomja magában, annak benyújtják az érte végén a számlát, és az is az életrendje. Gyerekek, ne ítélkezzetek, még az ítélkezés fölött sem, mert az életnek van rendje. Sziasztok! És egyetek cápaoszony leves, ha hozzájutok, mert nagyon finom.